Hol kötelesség van, ott jussnak is kell lenni. Hol pedig juss, szabadság s privilégiumok vannak, ott bizonyosan kötelességeknek is kell lenni. Ezek elválhatatlanok. A különbség egyedül az, hogy az első esetben mindazok, kiknek polgári életek csak kötelességig által tűnik szembe, jussaikat számtalanszor tapasztalják áthágatni. Másodikban pedig mindazok, kik szabadok s privilégiumokkal bírnak, kötelességükről közönségesen el szoktak felejtkezni. A magyar nemes oly irigylésre méltó helyzetben él a világon, hogy szerencsés sorsú született csillagunkon találni bajos. Ha leveleket s újságokat házától eltilt s izmos kapusa van, ki várába nem ereszt senkit, élte fogytáig azon édes andalgásban ringathatja magát, hogy ő egy külön s boldogabb planéta lakosa, melyben minden csak öröm, s vígidőtöltés, gond, fáradtság, munka pedig semmi. Ő az országnak semmiféle terhét nem viseli, nem adózik, se nem katonáskodik, se gyűlésre nem jár, ha nem akar, mert ezeket mind mások által vitetheti végbe. Szóval, őtet az alkotó felséges jókedviben olyanná teremté, ki a világ legszebb örömire s az élet legédesebb érzéseire született. Vannak köztünk, kik Magyarországnak 500., de olyanok is, kik hazánk 100. részét bírják, sőt még oly dúsak is, ha minden erdőt, homoksivatagot, mocsárt, havast és szigetet, melyek a világon vannak, felszámolunk is, kik az egész földkerék 17 000., Európa 1100., az Ausztriai Birodalom 86. és szegény jó anyaföldünk 30. részének urai. S ha egy ilyes úr reggel felébred, s csak pillanatig emeli szívbeli gerjedelmit az örök tökéletességhez, s boldog sorsát számos millió embertárséival hasonlítja össze, kik csak márul holnapra se tudják, mind fognak élni, fejket hová fogják hajtani, miképp lehet? Annyi Isten ajándékért nem éreznie legbelsőjében egy bizonyos, ellenállhatatlan vágyást, bőven nyert áldásért, nem csak üres szavakkal, de valódi tettek által is mutatni hálát. S ím ebből foly legszentebb kötelességünk egész tartalma, mely nem egyéb, mint szép sorsunk, mely a kegyes Istenek ajándéka, férfias fenntartása egy részről, a haza díszére, s felemelkedésére buzgó törekedés pedig más részről. Ez teszi az igazi, el nem fajult jó magyar életkörét. Ezek közt mozog, s fárad az ő, míg lehel, s nem úgy, mint sok, ki se védelmezni nem tudja Isten ajándékit, se érettek tettbeli háláját nyilvánosítani. S mi közel áll hozzánk mindez, s mely ritkán jut mégis eszünkbe. S midőn Cicerót elragadtatással olvassuk, s másútt a hazafiság dicső tetteit felhőkig emeljük, magunk nem vagyunk jó s buzgó hazafiak. Vagy mi több, még azon keveseket is, kik azok, rágalmazzuk, üldözzük. De éppen, mivel a legegyszerűbb s legtudatlanabb is ki tudná segíd nélkül találni a halhatatlan tettek ezen szent forrását, azért nem akadunk közönségesen rá, hanem mindig másútt s másban keressük a hibát, mely, mint már többször ismétlém, csak magunkban van. Nézzünk magasabb helyre, s tekintsük kegyes fejedelmünket. Ő által a legnagyobb veszély közt is mindinkább erősödött a királyszék, s a szerencsés kormányos minden zivataron keresztül végre áldott békességet hozott népeire. Azonban legmagasabb helyzetében mennyit fáradoz, mennyit munkálkodik, korán reggel, s későn estve. Midőn mi annyival alacsonyabb helyeztetésűek tám még álomkarjaiban, vagy még örömök közt vagyunk. Urunk dicső fenségében, mint hatalmas király él, de egyszer mind legnagyobb lélekismerettel gyakorolja szent kötelességét. Tegyen ki köztünk önkörében úgy, mint ő magas helyén. Kövessünk oly szép példát, mert mennél nagyobb a születés, kincs, talentum, s több az üres idő, annál többet vár tőlünk a haza és méltán. Ezen lépcsők szerint ki önállás helyén könnyen átláthatja, s minden tanító nélkül elismerheti kötelességét, s nagy fáradtság nélkül észreveheti, teljesíti-e azokat, vagy sem.